Sziasztok, én Peti vagyok, és ebben a videóban azt szeretném bemutatni, hogy lehet skint letölteni, és hogy lehet beletenni ezt a Minecraftba. Először is kell egy böngésző, beírjátok, hogy www.minecraftskins.com, de majd megadom a videó alatt a linkbe. Itt lehet választani skineket, mindenféle skin van, most mondjuk ezt választom. Akkor rákattintotok, elkezdik tölteni. És itt lehet megnézni, hogy milyen háttérképnél jó az, hogy néz ki a skin, hogy egy ilyen homokos területnél, vagy mondjuk egy homokos területnél, hogy néz ki a skin, meg vizes partnál, meg mindenféle. Azt tudjuk, hogy most átváltottam, meg minden, és akkor itt rámentek, hogy download to computer, és akkor itt elkezdi tölteni. Itt látjuk is, hogy elkezdtem el tölteni. És letöltötte, akkor kitesszük az asztalra. Kitesszük így az asztalra. Jó. És itt van, kitettünk. Itt van, na. Akkor start. Akinek nem Windows XP-je van, annak itt alul van egy kis ablak, téglalapablakolcska, oda kell beírni egy százalékjel, app, data, utána megint százalékjel, százalékjel, app, data, százalékjel, akinek meg XP-je van, itt futtatás, és ugyanezt itt beírja. Százalékjel, app, 2P-vel, data, százalékjel. Egybe. És akkor ok. És akkor megnyitja. Itt van a .minecraft, én most ide akarom berakni. Még ezen kívül van még 2 Minecraftom. Itt van, hogy Bean. Itt van, hogy Minecraft. És akkor társítás. Ja, és akinek nincs WinRAR-ja, az igazából nem tudja megcsinálni, de a videó végén megmutatom, hogy lehet letölteni a WinRAR-t. Akkor társítás WinRAR-ral akkor elkezd társítani. Megnyitotta. Akkor itt van mindenféle. És itt lehet mindenfélét csinálni, hogy mondjuk a armor beteszel valami olyan armort, ami igazából nincs is. Kiveszed mondjuk a vas armort, és akkor beteszel helyette, tervezel egy olyan armort, ami igazából nem is lehet benne a Minecraftba, de be tudod tenni. És akkor itt megkeresed, hogy mob, itt van, és akkor itt van mindenféle a pigik, a malacok, a láva, a gáztok, a endermanek. Igazából ezt is ki lehet venni, és akkor nem lesz mondjuk enderman a játékba. Úgyhogy, na, itt van ez, hogy char png. Na, ezt ide kitesszük az asztalra. Vagy ki is lehet törölni. Nekem tökre 10. Kitöröljem, hát inkább kitörlöm. Kitörlöm, igen. Akkor itt elkezdi törleni mindenféle. Megvárjuk. Kitörölte, akkor ezt, amit letöltöttetek, ezt a moppát, vagy skint, átnevezzitek thar.png. Így. És akkor ezt belehúzzátok ide. És akkor ok. Elkezd belehúzni. Én azért még meg szoktam nézni, mert valamikor nekem
rosszul rakja be, megkeresem, hogy jól rakta be. Itt ki lehet venni a zombit, a kutyát, mindenféle ilyen szörnyet lehet csinálni, lehet, hogy mondjuk, na igen, ez az, valamikor rosszul rakja be, így rakja be, hogy char.png.png. Ha így rakta be, akkor megint átnevezitek, és a utolsó png-t kitörlitek, és az kell itt benne legyen, hogy char.png. Tehát dolgoz a kurva anyján. Na, jó. És akkor ezt itt be is lehet zárni. Megnyitjátok a Minecraftot. Majd a videó utolsó felébe szerintem megmutatom, hogy lehet letölteni a virrat, de lehet, hogy nem fog beférni. Ha nem fog beleférni a videóba, akkor egy másik videómban megmutatom. De igazából... hol van? Ja, itt van. Itt a VNRAR, ezt töltöttem le. Igazából nem néz csak be. Én is csak így beírtam, hogy VNRAR letöltés, azt rámentem egy főoldalra, aztán letöltöttem, és jól működik. Na és akkor Enter Game. És akkor megvárjuk, még betölt a Minecraft. Na és akkor betöltött, akkor itt ennyien megnézzük a skint. Ugye most fide biztelek, úgyhogy mondjuk egy mappában, nem tudom, mondjuk ez. Akkor tölti. És itt vagyunk a Minecraftban, akkor láthatjuk is, hogy a skinünk az sikerült berakni. Itt a skin. Úgyhogy... Akkor szerintem még megmutatom gyorsan a WinRAR-t. Na és akkor megint egy böngésző. Nyitjátok a böngészőtöket, ha megnyitná. Na és beírjátok fölülre, hogy RAR, de a keresőbe. Majd ahonnan letöltöttem, majd megint megadom a linkjét, ugyanis szintén a videó alatt, úgyhogy... Na, és én itt a WinRAR hivatalos magyar oldal, én erről töltöttem le. De megnézzük. Na és akkor itt van, hogy letöltés. Hát nem tudom, mi ez a vásárlás, én mindig a letöltésre szoktam letölteni, mindegy. Kell megvenni. Még ennek is a linkjét megadom a videó alatt. Na és akkor itt lehet választani, hogy a 32 bites akarod letölteni, vagy a 64 bitest. Meg itt lehet, hogy RAR for Linux 32 bites, 5.0.1-est akarod, meg mindenféle, de itt van, hogy letöltés magyar 32 bites verzió, vagy 62 bites verzió. Én a 32 bites szoktam használni most. Azt sem tudom, hogy mit jelent, úgyhogy tökre 10. Na és amikor itt letölti, akkor most nem töltöm le, akkor meg kell majd nyitnatok, és akkor saját magát majd kicsomagolja, és majd majdnem minden ilyen mappát, ami ilyen izéket, ami, na mondjuk, letöltesz egy mappát, amit majd ki kell még bontanod. Azt ilyenbe fogja kiadni. Na, ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, vagy iratkozzatok fel YouTube-on. Sziasztok!